Ebből a videóból kiderül, miért használunk más ragozású igealakot a valakit érdekel valami szerkezetben. Engem érdekel, téged érdekel, őt érdekli, minket érdekel, titeket érdekel, őket érdekli. Üdvözlök mindenkit! Ez itt az Érdekes Magyar Nyelv. A témánk pedig a többszemélyű egyeztetés a magyarban. Ebből a videóból kiderül, miért használunk más ragozású igealakokat a valakit érdekel valami szerkezetben. Mit jelent az, hogy más ragozású igealakokat használunk? Bizonyos esetekben általános, régebbi terminológiával szólva alanyi, más esetekben viszont határozott tárgyas, más terminológiával határozott, illetve tárgyas ragozást használunk, illetve van, amikor a sok grammatikában rendhagyónak nevezett lak-lek ragozást. Nézzünk meg néhány példát. Engem érdekel a természet. Téged érdekel a magyar nyelv. Őt nem érdekli a foci. Ugye látjuk, érdekel engem téged, de érdekli őt. Miért? Vagy, ugye én is érdekellek téged. Ugye én is érdeklem őt. Szerintem érdekled őt. A magyarul tanuló külföldieknek gyakran okoz problémát a megfelelő ragozású igealak megválasztása. Nem a képzés okozza az igazi nehézséget, az viszonylag egyszerű, bár egyes alakjai ingadozóak, akárcsak az énekel-igének, tehát ugye mondhatjuk azt is, hogy éneklek, vagy énekelek, ugyanúgy lehet érdekelek, vagy érdeklek. Nézzük végig az általános ragozású alakokat. Én érdeklek, te érdekelsz, ő érdekel, mi érdeklünk, ti érdekeltek, ők érdekelnek, vagy én érdekelek, te érdekelsz, ő érdekel, mi érdekelünk, ti érdekeltek, ők érdekelnek. Ezek az alakok, ahogy mondtam, ingadozóak, bizonyos formákat nem igazán használunk, viszont nem mondhatjuk azt sem, hogy az egyéb alakok hibások lennének. Ugyanannál a beszélőnél is előfordul, hogy néha azt mondja, hogy érdeklek, vagy érdekelek. A határozott tárgyas ragozás alakjai: én érdeklem, te érdekled, ő érdekli, mi érdekeljük, ti érdeklitek, ők érdeklik. Vagy én érdekelem, te érdekeled, ő érdekeli, mi érdekeljük, ti érdekelitek, ők érdekelik. A lak-lekes alak pedig én érdekellek. Ha valakit érdekel valami szerkezet helyettesíthető a kicsit nehézkesebb, valaki érdeklődik valami iránt szerkezettel is. Engem érdekel a magyar nyelv, én érdeklődöm a magyar nyelv iránt. Ha valakit érdekel valami szerkezetben, az alany nem az a természetes személy, aki érdeklődik valami iránt, hanem az érdeklődésének a tárgya, ami őt érdekli, a mondat tárgya pedig az érdeklődő személye lesz. Őt érdekli a magyar nyelv. Ő érdeklődik a magyar nyelv iránt. Hasonló szerepcsere történik itt, mint ha valakinek tetszik valami szerkezetben is. Nekem tetszik a magyar nyelv, én szeretem a magyar nyelvet. Nekem, illetve én, a magyar nyelv, illetve a magyar nyelvet. A kérdés az, hogy miért használjuk az első és második személyű tárgyak engem, minket, illetve bennünket, téged, titeket, illetve benneteket mellett az általános ragozású érdekel, érdekelnek alakokat, a harmadik személyű tárgyak őt, őket, illetve magázódás, önözés esetén magát, magukat, önt, önöket mellett pedig a határozott tárgyas ragozást érdekli, érdeklik. Az egyszerű válasz, amit a nyelvtanulóknak adunk, hogy ez rendhagyó,
A valóságban azonban éppen azért ragozzuk így ezeket az igéket, ezek mellett a tárgyak mellett, mert a szerkezet szabályos. De mi a szabály? A 2000-ben megjelent Magyar Grammatika az ott határozottnak nevezett ragozásról elmondja, hogy ez nem pusztán tárgyas, nem pusztán határozott, és nem pusztán határozott tárgyas, hanem olyan igeragozás, amit csak a harmadik személyű határozott tárgy mellett használunk. Határozott nem csak a tárgy lehet, hanem sok más mondatrész is, például a helyhatározó, a konyhában, a széken, és persze az alany is, a nő, stb. Akkor, ha igazán pontosak akarnánk lenni, határozott harmadik személyű tárgyas ragozásnak kellene hívnunk. Persze mi a név maga? Hívhatnánk B-ragozásnak is. Weber Katalin ezt teszi. A meglepő az, hogy mint Ékis Katalin is rámutat egyik tanulmányában, ugyan mi is lehetne határozottabb az első és a második személynél, mégsem használjuk ott a határozottnak nevezett ragozást. Persze a ragozás nevét és hatókörét a mi nyelvtanaink adják meg, lehet, hogy egyszerűen csak félreérthetően neveztük el, és az általunk leírt szabály nem fedi pontosan a valóságot. Ékis Katalin válasza a kérdésre, a Komri 1980 nyomán javasolt szibériai kapcsolat, vagyis az inverz egyeztetési tilalom szabálya. Ez a szabály tiltja az úgynevezett határozott, vagy tárgyas, vagy object konjugációt az aktivitási hierarchiában, animacy hierarchy, magasabb szinten álló tárgy esetén. Az aktivitási hierarchia egyes szám első személy, többes szám első személy, egyes szám második személy, többes szám második személy, egyes szám harmadik személy és többes szám harmadik személy. Ennél kissé egyszerűbb magyarázat, ha azt mondjuk, azért nincs külön ragozása az első és a második személyű tárgynak, kivéve ha a második személyű tárgy mellett egyes szám első személyű az alanyunk, amikor a lakleket használjuk, mert a nyelv takarékos, nincs időjele a jelen időnek sem, vagy nincs személyragja az általános ragozás egyes szám harmadik személyének sem. Egy természetes környezetben zajló dialógusban az én és a te személye mindig határozott. Nincs kétféle meghatározott és meghatározatlan én. Kitüntetett szerepe van viszont annak, ha az én cselekvése a második személyre irányul, ezért is kapott ez külön személyragot a laklekkel, szeretlek, én, téged. Ahogy az is fontos, ha a cselekvés egy a beszélők által ismert, meghatározott tárgyra irányul, nem pedig egy tetszőlegesre. Nézzünk néhány példát. Kifizetted a számlát? Nem bárkinek a számláját, hanem azt a számlát, amit mondjuk nekünk kell kifizetnünk. Kihúztad a vasalót? A beszélők pontosan tudják, hogy milyen vasalóról van szó, nem a szomszédnak a vasalójáról, nem a varrodában levő vasalóról, hanem mondjuk az ő otthoni vasalójukról. De az is lehet, hogy a varrodában levő vasalóról, de ők pontosan tudják, hogy melyik vasalóról. Nem ugyanarról a tárgyról van szó akkor sem, ha azt mondja valaki, hogy hozom a kocsit, vagy azt mondja, hogy hozok egy kocsit. Visszatérve a kiinduló igényhez, erre is igaz, hogy a határozottnak nevezett ragozásban nem csak a tárgy határozott volta, hanem a tárgy személye is számít. Csak a határozott harmadik személyű tárgyak, ők, őket, azt, azokat, stb., illetve a harmadik személyként ragozott, magázott, önözött grammatikai tárgyak önt, önöket, magát, magukat és egyéb régies formákban is, például kendet, kenteket, stb. Mellett használjuk ezt a ragozást. Őt a zene érdekli. Őt az állatok érdeklik. Érdekli önt a zene? Érdeklik önt az állatok?
Ugye látjuk azt is, hogyha az alanyunk többes számú, akkor az állítmányunk is többes számú lesz. Az állatok érdeklik őt, illetve önt. Ám ha a harmadik személyű tárgyunk határozatlan, ott is az általános ragozást használjuk. Egy diákot sem érdekel a latin az iskolában. Viszont nem érdekli a latin a diákokat az iskolában. Nem érdekli a latin a diákokat az iskolában. Vagy szerinted érdekel ez valakit? Amikor a tárgyunk második személyű, a cselekvőnk pedig egyes szám első személyű, én, ahogy már volt is szó róla, a lak-lek ragozást használjuk. Érdekellek még? Viszont érdeklem még önt, vagy őt, vagy én senkit sem érdeklek. Ezek a példák felhívják a figyelmünket arra is, hogy természetesen ennek az igének is vannak első és második személyű személyragokat felvevő alakjai, még ha ezeket ritkábban is szoktuk használni. De érdekled őt, vagy te senkit sem érdekelsz. Vagyis a magyarban nem egyszerűen általános, alanyi és határozott tárgyas ragozás létezik, hanem úgynevezett, angol kifejezéssel polypersonal agreement, magyarra úgy fordíthatnánk többszemélyes vagy többszemélyű egyeztetés. Találkozhatunk ilyennel a mordvinban, a baszkban vagy a grúzban is. A polypersonal agreement a többszemélyű egyeztetés során nem csak a cselekvő személye határozza meg, hogy mely igei személyragokat kell használnunk, mint a latinban vagy az oroszban, hanem egy másik mondatrész általában a tárgy funkcióját betöltő grammatikai személy kivétel is, tehát nem mindegy, hogy a tárgyunk első, második vagy harmadik személyű, s ha harmadik személyű, akkor a tárgy határozottsága vagy határozatlansága is fontos. Mi a különbség a többszemélyű egyeztetésként felfogott nyelvtani struktúra és az eddigi leírások között? Az első fontos különbség, hogy korábban hosszú viták folytak például arról, hogy a lak-lek helye hol van a rendszerben. Voltak, akik az alanyi, mai szóval általános, és voltak, akik a tárgyas, mai terminológiával határozott vagy határozott tárgyas ragozás részének tartották, voltak, akik önálló, de hiányos ragozásnak. A többszemélyű egyeztetésben viszont nem egyszerűen egy sehova sem illő plusz toldalékról beszélünk, hanem az egyes szám első személyű alany és a második személyű tárgy esetében megjelenő igei személyragról. A második fontos különbség, hogy ezentúl véletlenül sem kell úgy felfognunk az első és második személyű tárgyak mellett megjelenő általános ragozást, hogy az határozatlan. Az első és második személyű tárgy mindig lényegéből adódóan határozott. A ma határozottnak nevezett igeragozásunkat ellenben valójában csak akkor használjuk, ha harmadik személyű határozott tárgyunk van, ennek segítségével fejezzük ki a különbséget a harmadik személyű határozott és a harmadik személyű határozatlan tárgy között. Talán van, aki azt mondja erre, hogy mi a helyzet a maga szóval, hiszen emellett mindig úgynevezett határozott tárgyas ragozást használunk, akkor is, ha első vagy második személyre vonatkozik. A magammal az a helyzet, hogy birtokos személyjelek segítségével vonatkozhat első és második személyekre is, pontosan az a tulajdonsága, hogy birtokos személyjelezhető, teszi grammatikai értelemben harmadik személyűvé. Magam magad magam, magunk magatok maguk, bizonyos személyes névmások és harmadik személyűvé tehetők, például az énem, az éned, az énje, az énünk, az énetek, az énjük, de nincs a tem, a ted, a teje, a tenk, a tetek, a tejük. Belátható tehát, hogy az énem nem én vagyok, hanem az énnek egyfajta kivetülése, ahogy a magam is az. A harmadik személyű határozott tárgyas ragozást használjuk még az egymást névmással is, szeretjük egymást.
E névmással csak többes számú igálakokat használunk, viszont ez a névmás sem látható el birtokos személyi jelekkel. Egymásom, egymásod, egymása, egymásunk, egymásodok, egymásuk. Az egymás grammatikai harmadik személyűsége abból következik, hogy egyfajta oda-vissza vektorral írható le, ez pedig nem köthető egy fix személy pozícióhoz. A kölcsönös névmás akkuszatívusza az egymást voltaképpen az egyik a másikat kifejezés rövidítéseként fogható fel, a pozícióváltás során az eredeti nézőpontból nézve a másik pedig az egyiket jelentéssel is bír. Ezekből a kifejezésekből jól látszik, hogy itt is határozott harmadik személyű tárgyunk van. Van sajátos látunk engem mondat is, ami szintén a szabályt követi, a. ahol nem esik egybe az alany és a tárgy személye, és b. a tárgyunk nem határozott harmadik személyű tárgy, ott nem a határozott harmadik személyű tárgyas ragozást használjuk. A fenti színkódokban az egyszerűség kedvéért nem ábrázoltam ezt a speciális esetet, amikor többes számú alany mellett egyes számú, de azonos sorszámmal jelölt tárgyunk van. Ezen kombinációk egy része egyébként nem is lehetséges a mondat kimondása során végbe menő címzettváltás miatt. Nincs olyan, hogy láttok téged? Vagy látjátok magad? Vagy látjátok magadat? De talán lehetséges és szabályos mondata, láttátok magadat a tegnapi tévéinterjúban? Ha van iránta érdeklődés, ezt a sajátos pozíciójú mondathalmazt szívesen elemzem részletesen egy következő videóban. A magyarban meglévő többszemélyű egyeztetés rendszerében nem kell feltétlenül A, B és C ragozásról beszélnünk, hiszen ezek egy nagyobb rendszert alkotnak. Természetesen gyakorlati célból beszélünk általános ragozásról, határozott harmadik személyű tárgyas ragozásról, és egyes szám első személyű alany és második személyű tárgy esetében használt igei személyragról, vagy röviden laklekről, ám ne felejtsük el, hogy ezek egy többszemélyű egyeztetést használó igeragozási rendszer részei, ami engem és téged is érdekel, és bizonyára őt és önöket is érdekli. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra!